Földünk élettel átszőtt rétege változatos tájakkal rendelkezik. Hajlamosak vagyunk azt gondolni, hogy egy ilyen vége láthatatlan vidéket csak a nagy földrajzi erők képesek formálni, pedig apró teremtmények közös erővel olykor nagy dolgokat vihetnek véghez. Tavasszal mi sem természetesebb, mint a virágzó fák látványa. Zöldül az erdő, éled a természet. Hamarosan zamatos gyümölcsök, egészséges zöldségek is az asztalra kerülnek. A bolygónkon élő növények mintegy 2/3 méhek porozzák be. A természet teljesen más képet festene nélkülük. Mi lenne, ha egyik pillanatról a másikra eltűnne az összes méh a föld felszínéről? Ha kipusztulnának a méhek, azt az emberiség legfeljebb 4 évvel éli túl, mondta egykor Einstein egy városi legenda szerint. A sokat emlegetett idézetet tévesen kapcsolták a fizikushoz. Igazából egy méhészeti tüntetésen hangzott el először Nyugat-Európában az 1990-es évek elején. Ám ettől függetlenül a figyelemfelkeltő üzenet egy nagyon is valós problémát vet fel. Az elmúlt években világszerte megcsappant a méhállomány. A probléma emberi eredetű, elsősorban a helytelen vegyszerhasználat okozza. Egyes méhfajok nehezen tudnának életben maradni az ember által teljesen átformált világban. Ráadásul a környezeti károk mellett az életterük is szűkül. A méhészekre hárul az a feladat, hogy a meglévő veszélyeztetett fajokat megóvják. A 24. órában vagyunk. Most még megakadályozható egy beláthatatlan következményű ökológiai láncreakció. A helyszín Magyarország. A Kárpátok koszorújában megbúvó kis államban ezidáig még nem csökkent a méhek száma, sőt, inkább növekedett az elmúlt években. Az itt előállított méz az egyik legértékesebb kategóriába esik. Bross Péter az Országos Magyar Méhészeti Egyesület elnöke. Szerinte Magyarország kivételesen kedvező helyzetben van a méhészet tekintetében. Körülbelül 20 000 ember foglalkozik méhtartással, 1.200.000 méhcsaláddal dolgozik ez a közel 20 000 méhész, és 93 000 négyzetkilométeren megtermelni közel 30 000 tonna mézet nagyon-nagyon ritkaság számba megy. Méhésznek lenni nem csak munka, hanem életforma. Ezt mi sem bizonyítja jobban, mint Szökendi Géza, aki 90 esztendős, és a mai napig aktívan méhészkedik. Ő a munkájának, vagyis inkább a hobbijának szerelmese. Nem tud és nem is akar nyugdíjba vonulni. Elmondása szerint ma is nehéz a méhészek élete, de 70 évvel ezelőtt, amikor a pályát elkezdte, ez még inkább jellemző volt. Sokaknak nem is volt pergetőgépe, nagy volt a szegénység. Ambrózi Béla, van neki könyve. A könyvében ajánlotta, hogy tartsatok méheket, mert akkor nem lenne annyi szegény ember. A méz és az ember kapcsolata bizonyíthatóan legalább a kőkorig nyúlik vissza. Magát a mézet medvecsaléteknek is használták. Ekkoriban azonban nem történt tudatos méztermelés. Mintegy 9000 évvel ezelőtt háziasította az ember a méheket. Otthont adott nekik a mesterséges kaptárakban. Az első szervezett mézelvétel nyomait a mai Törökország területén találták meg. A méhektől nem csak mézet, hanem a világításhoz szükséges viaszt is kapott az ember. A 17. századtól kezdve azonban jóval kevesebb mézre és méhviaszra volt szükség. Új anyagok jelentek meg, mint az olaj és a parafin. Ezeket hatékonyabban tudták felhasználni a világításhoz. Az egyre nagyobb mértéket öltő cukorfinomítás teljesen átalakította az édesipart, a méz felhasználása háttérbe szorult. Korunk egészségtudatos táplálkozási szokásaiban azonban ismét egyre nagyobb teret hódít a mézfogyasztás.
édes, zamatos, aranyszínben pompázik. Ráadásul teljesen természetes. Sokáig az emberiség egyetlen édesítőszere volt. Elődeink számára a méhek nélkül kevésbé lett volna édes az élet. Rengeteg munka áll amögött, hogy ez a csuporméz most itt álljon az asztalon. Hajnal van. A reggeli harmat már kezd felszáradni, és a hőmérséklet is emelkedik. Ez a nap sem lesz más, mint a tegnapi vagy a holnapi. Kezdődik a mai mézkészítés is. A látótávolság percről percre növekszik. A várakozó állás számukra egyet jelent. Amint elérik az első napsugarak a kaptárt, indulhat a gyűjtögető munka. A méhek képesek akár 5 kilométerre is eltávolodni a kaptártól. A nap állásából tájékozódnak, így nem tévesztik el az irányt, könnyen hazatalálnak. A nyár előre haladtával csak úgy roskadoznak a virágporban gazdag mezők. Néha csupán néhány másodpercet töltenek egy virágon, és szállnak is tovább a következőre. Ezzel elvégzik a beporzást. A virágpor egy finom, könnyű anyag. A méhek a virágra való rászálláskor az egész testüket be tudják borítani vele. Ezt utána összegyűjtik, és a hátsó lábukra tapasztják, hogy könnyebben szállíthatóvá váljon. A szipókájukkal kiszívják a virágból a nektárt, amelyet a mézgyomorban tárolnak el. Már itt a gyűjtögetés során elkezdődik a mézkészítés. 1 kilogramm méz előállításához 20 000-szer kell fordulni a kaptár és a gyűjtőhely között. Ez elképzelhetetlenül nagy munka lenne egyetlen méz számára. Egy méh családból egyszerre akár több ezren is úton lehetnek. A munkát magas fokon és jól szervezetten megosztják egymás közt. Egy méh csak annyi virágport és nektárt gyűjt, amennyivel még hazabír repülni a kaptárig. A bejáratnál kapuőrök fogadják az érkezőket. Itt ellenőrzik, hogy a gyűjtőméh ehhez a családhoz tartozik-e, és ha igen, hozott-e magával virágport és nektárt. Az előbb még a terepen dolgozó méh most újra az otthonában van, a kaptárban. Az akár 70 000 méhet is számláló méh családban nagy a jövésmenés, de semmi nem történik ok nélkül. Mindenki tudja a feladatát. Káosznak nyoma sincs. A nemrég visszatért méh a magas víztartalmú nektárt a hatszögletű lépsejtekbe töltve raktározza el. A gyűjtő innentől átadja a feladatot a mézérlelő munkásoknak. A nektárcseppek többszöri felszívása és leadása során különböző enzimek kerülnek a feldolgozás alatt álló anyagba. A szárnyukkal keltett légáramlattal elpárologtatják a felesleges vizet, ezáltal a nektár sűrűbbé és tartósabbá válik. Így lesz belőle méz. Az érlelési folyamat akkor tekinthető késznek, ha a víztartalom 18% alá csökken és a méhsejteket lefedik viaszréteggel. Ez a beérlelt állapotú méz már készen áll arra, hogy az ember elvegye. A méhek a mézet saját maguk ellátására termelik. Ebből táplálkoznak a tél folyamán. Az ember olykor elveszi tőlük, de ez nem jelenti azt, hogy éhen halnának. A szakemberek tudják, hogy mikor jön el az idő a méz elvételére. A tökéletes időzítésen múlik minden. A méhész a megfelelő védelmet biztosító öltözékben felnyitja a kaptárt. A viasszal és propolisszal összeragasztott kereteket szét kell választani, hogy a kaptárból könnyebben kivehetőek legyenek. Óvatosan lerázzák és lesöprik a szorgoskodó méheket a lépről. Vigyáznak rá, hogy a lehető legkevesebb méh sérüljön meg. A füstölőben természetes anyagok égnek.
Ez a leghumánusabb módja annak, hogy a méheket megnyugtassuk. A füst hatása néhány percig tart, ám ennyi pont elég. A méhészek a kereteket a kerethordozó ládába helyezik és elszállítják a helyszínről. A feldolgozás távolabb történik a kaptáraktól. A fedelező villa egy fésűre emlékeztető eszköz. Ezzel eltávolítják a viaszfedeleket, amelyekkel korábban a méhek lezárták az elkészült mézet. Azonban ez sem veszik kárba. A méhviasz például gyertyák készítéséhez kiválóan alkalmas. A fedelezés után szemtől szemben találja magát a méhész a mézzel. Most már csak valahogyan el kell távolítani azt a lépsejtjeiből. A régi időkben, amikor még méhkasokat használtak, a méh családot elpusztították, a lépeket kitördösték és kipréselték belőle a mézet. Ez azonban nem volt gazdaságos. Most már a lép megsértése nélkül egyszerűen kipergetik a mézet a keretekből. A pergető úgy működik, mint egy centrifuga. Nagy sebességgel forog, így kicsapódik a méz a keretekből a pergető dobjának falára. Egy idő után az aljára folyik és összegyűlik. A hagyományos kézipergetőket ma már felváltották az elektromos meghajtású gépek. Egyszerre akár 30-40 keretet is ki tud pergetni vele a méhész. Ami pedig végeredményben az eszköz alján a csapon át távozik, nem más, mint az egészséges, frissen pergetett méz. Ez azonban még nem konyhakész, sok szennyeződés van benne, például viaszmorzsák és virágporszemcsék. Hosszú utat tesz még meg a méz, amíg a vásárlóhoz eljut. Hogy amikor lelkünk az élet küzdelmeibe kimerül, minden iránt fásult közönyt mutat, a méhészet mindig felvillanyozza, újraébreszti, mosolyra deríti lelkünket. A méhek államalkotó rovarok. Szerveződésüket a Föld legfejlettebb társadalmának is tartják. Egy méh családban csak egy királynő lakik, ő irányítja az egész családot. Akár 3 évet is élhet. A herék által megtermékenyített petéket kizárólag ő rakhatja. A herék a hímméhek. Belőlük alig néhány száz él a kolóniában. Jelenlétük csupán a szaporodáshoz szükséges. Ha már nincs szükség tovább a szolgálatukra, egyszerűen kiűzik őket a kaptárból. Ezzel halálra vannak ítélve. A dolgozók a méh család legnagyobb számú tagjai. Nőneműek, valamivel több mint 40 napig élnek, és a legtöbb munka rájuk hárul. Ők alkotják a kaptár több mint 99,5%-át. Egy kaptárban naponta akár 1500 méh is kibújhat a sejtekből, és körülbelül ugyanennyi el is pusztulhat. A méh család létszáma a nyári időszakban így többé-kevésbé állandó. Ez a méh épp most születik, teljesen védtelen. A darázs kihasználja a lehetőséget és elpusztítja a védekezésre képtelen újszülöttet. A tehetetlen méh könnyű prédának számít. Nem volt szerencséje. A legtöbb esetben azonban a születés kevésbé veszélyes. Az újszülött méhek könnyen kirágják magukat a sejtekből. A kibújást követően azonnal munkába is állnak. Nem tanítják meg őket az idősebbek semmire, ösztönösen teszik a dolgukat. A méhek világában nincsenek lázadások vagy munkasztrájkok, mindenki elfogadja a kijelölt feladatát. Tévhit, hogy a dolgozók ugyanazt a munkát űzik egész életükön át. A születést követően még egy jó ideig nem hagyják el a kaptárt. Első napjaikban a sejtek takarításával foglalkoznak. Ezután a lárvák etetése a feladatuk. Ahogy telik az idő, egyre magasabb pozíciót töltenek be. 14 napos korukban már virágport dolgoznak fel és nektárt érlelnek. A lépet is a fiatal dolgozók építik. Legelőször függőleges viaszfalakat építenek, később erre kerülnek szabályos rendben a hatszögletű formára igazított sejtek. Ezeket bölcsőnek, lakószobának és éléskamrának egyaránt használják.
Később a dolgozók őrtevékenységet tölthetnek be. Ellenőrizhetik a beérkező méheket, távol tarthatják a betolakodókat, például a darazsakat. A dolgozók karrierjének csúcsa 21 napos korukban jön el, ugyanis már részt vehetnek a kaptáron kívüli munkákban. Ekkor már életük felénél járnak, és még legalább 3 hétig élni fognak. Ha a méhcsalád jól el van ládva, és nincs kirabolva, jól be van szükítve, hogy melegen legyen, és elég népes, akkor azzal semmi gond nincsen. A kipergetett méz óriási hordókban érkezik a kitöltőüzemekbe, ahol egyszerre akár több 100 kilogrammot is fel tudnak dolgozni. Hermetikusan lezárt körülmények között 45 Celsius fokos hőmérsékleten történik a kezelés. A folyamat legalább 24 órát vesz igénybe. Ez megtisztítja a mézet a természetes szennyeződésektől. Az átszivattyúzást követően megkezdődik a kimérés. A gépek gramra pontosan ugyanannyi mézet töltenek minden egyes üvegbe. Nem történhet emberi tévesztés az adagokat illetően. A leragasztott zárjegy garancia a megbízható, ellenőrzött forrásra. A kimérést követően felpakolják a rendezett üvegeket a szállítóautóra, és már indul is a szállítmány a kijelölt boltokba, piacokra. Az élelmiszerek fogyasztásának piacán egyre nagyobb igény mutatkozik arról, hogy a fogyasztók tudni szeretnék, hogy az adott élelmiszer honnan származik, mi a pontos eredete. Az élelmiszerboltokban a bőség zavara fogadja a vásárlót. A legkülönbözőbb színű, állagú és fajtájú mézeket kínálják eladásra. De hogyan lehetünk biztosak abban, hogy jól választottunk? Nekünk soha nem volt gondunk a mézet eladni. Amennyit termeltünk, mi mindig annyit eladtunk. A méz meglehetősen bizalmi termék. A vásárló különösen megnézi, hogy melyiket is vegye le a polcról. Évente átlagosan 2,5 kg mézet fogyaszt el egy ember Európában. De vajon tudjuk-e, hogy ennek mekkora része származik megbízható forrásból? 2015. október 30-a, Brüsszel. Méhészek tüntetnek az Európai Bizottság székhelye előtt. A követeléseik világosak. Gátat kell szabni az olcsó, hamisított méz importjának. Laboratóriumi vizsgálatok bizonyítják, hogy az Európai Unió országaiba irányuló olcsó méz nagyobb hányada ipari hamisítvány. Gödöllőn járunk. A Budapest tőszomszédságában fekvő kisváros méhészeti intézetében komoly kutatások folynak. Itt különböző módszerekkel megvizsgálják a beérkezett mézeket. A legfontosabb kérdésre keresik a választ. A vizsgált minta hamisított vagy sem? Flórián Márton az intézet analitikusa. Kollégáival ő végzi a mézzel kapcsolatos laboratóriumi munkálatokat. Mérjük a mézeknek a cukortartalmát, ezen kívül végzünk még nedvességmérést, színmérést. Ugye minél többet elvégzünk az adott mérések közül, annál valószínűbben ki lehet deríteni, hogy milyen mézről van szó. Lelkiismeretlen termelők a nagyobb haszon reményében a méhekkel cukorszirupot etetnek fel. Ez mézhamisításnak minősül. A cukrot a méhek ugyanúgy lebontják és érlelik, mint a nektárt, ám ez egyáltalán nem nevezhető valódi méznek. Bár a cukorszirup ára plusz költséget jelent a termelőnek, a méz árához viszonyítva ez jóval kevesebb. Az említett példa azonban csak a jéghegy csúcsa. Számos módszer létezik még az ipari méz előállítására. A felszereltebb laboratóriumokban már a legösszetettebb hamisításokat is képesek kimutatni. Dr. Szigeti Tamás, a Wesling kutatója. Szerinte az élelmiszerbiztonság fő feladata az, hogy mindig egy lépéssel a hamisítók előtt járjon.
csak értékes dolgokat érdemes hamisítani. Ugye ebből az is következik, ha most mézről beszélünk, hogy a méz értékes dolgok közé tartozik. Az értékes dolgok közé tartozik. Azért előbb-utóbb nem lesz érdemes olyan szintű hamisításokat csinálni, milyen szintű méréseket már az analitika képes lesz elvégezni. Ha akarjuk, akkor le tudjuk buktatni a hamisítókat. A néhány évvel ezelőtti figyelemfelhívó megmozdulás elérte a célját. Mára a piac szinte teljes egészében megtisztult az iparilag előállított mesterséges mézektől. A vásárlók sokkal tudatosabban válogatnak a polcok között, tacára annak, hogy az igazi termelői méz a drágább édesítőszerek közé tartozik. Nekem 3 gyermekem van, és mi is így élünk, soha nem eszünk iparilag gyártott répacukrot, mindenbe mézet használunk, legyen a sütés, főzés vagy közvetlen fogyasztás. A piacon nagy a sürgésforgás. Ezt a ritmust Géza bácsi könnyedén tudja tartani. Ugyan 90 éves, de a mai napig személyesen értékesíti a saját mézét. Az idős méhész meggyőződése, hogy a hosszú, egészséges életét a méheknek és az általuk előállított méznek köszönheti. Én hiszek abba, hogy van olyan gyulladásgátló, és ez pedig a lépesméz, mert nyáron nem kell annyira lépesméz. De amikor elkezdenek köhögni a gyerekek, akkor megadják érte az árát. Mostan 90. évenben vagyok, én, hogy a lépesmézeket ettem, nem emlékszem, hogy én beteg lettem volna. A helyi méz vásárlásával a vevő a közvetlen környezetének biztosít munkát és megélhetést. A méz természetes eredetű élelmiszer. Nem szabványosítható, mint egyes mesterséges termékek. Szinte minden tájon más és más lesz az íze. Egy sütemény receptjében lévő cukor sok esetben teljes mértékben kiváltható mézzel, amivel még egyedibb ízvilágot lehet adni a készülő édességnek. A megvásárolt mézet érdemes 1 éven belül felhasználni, mivel utána csökkenhet az illóanyagok mennyisége. A méz azonban sosem romlik meg, akár a több ezer éves leletek is nyugodtan elfogyaszthatók. Ahogy elkezdenek sárgulni a levelek, az utolsó növények virágzása is alábbhagy. Vége a nyárnak, beköszönt az ősz. A hideg időszakban a méhek behúzódnak a kaptárba, és szorosan egymás mellett elhelyezkedve vészelik át a kedvezőtlen körülményeket. Várják a tavaszt, hogy a jó idő beköszöntével folytathassák szorgalmas gyűjtőmunkájukat. A legfontosabb közvetítő szerepet töltik be a növények között. Formálják és alakítják a természetet, ő általuk ilyen változatos a világunk. Ez a körforgás évmilliók óta szüntelen. A modern ember színre lépésével veszélybe kerültek a méhek. Ha az emberiség a környezetszennyezéssel kipusztítja őket, akkor visszafordíthatatlan ökológiai katasztrófát okozhat magának. A technológiánk azonban a veszélyt lehetőséggé is formálhatja. Bolygónk adottságai megengednék, hogy sokkal több méh létezzen és éljen együtt a természettel. Környezettudatos lépésekkel növelhető a Föld mélyállománya. Melyik forgatókönyv valósul meg? A válasz csak is rajtunk múlik.